Ezer hála és köszönet, és egy picit rögtön visszacsatolnék akkor az előző kérdésre, tehát pont ez, ami az egyik feladatunk is, hogy hogyan tudjuk összekötni az egészségügyi állapotokban a különböző szakembereket, hogyan tudjuk az egészségügyi állapotnak megfelelő ellátási folyamatot optimalizálni és ebbe bekötni a mindennapos rendszeres fizikai aktivitást is. Ebben még az onkológusokkal nem, de a kardiológusokkal már dolgozunk együtt, vagy rehabilitációval, a Szent Ferenc Kórházban, Mátrai Rehabilitációs Intézetből hogyan tudjuk a pácienseket, az onnan kijövő pácienseket eljuttatni hozzátok, a mozgás szektorhoz. Hát a mozgás receptre ismétlések lesznek, azokat igyekszem átugrani. Én ahonnan szoktam kezdeni, az egy nagy kép, hogy Magyarországon a halálozásoknak közel fele valamilyen viselkedési kockázattal összefügg. Ezek között a életmódi kockázat között ott szerepel az alacsony mértékű testmozgás is. Ez a közel fele, ez 60 000 halálesetet jelent éves szinten. Hát amikor így beszélgetünk, akkor ez a súlya a beszélgetésnek. Hogy milyen halálozási okok vannak a háttérben, hogy a HEPA-nak az Ildikó által említett iránymutatása is ezen a területen mozog. Hát a Magyarországon a legnagyobb az a szív- és érrendszeri betegségeknek tudható halálozás. Itt az iszkémiás szívbetegség, a szívinfarktus, illetve annak a szövődményei, későbbi vagy korai szövődményei. Kisebb már a stroke, hál' Istennek. A szív- és érrendszeri mellett a daganatos halálozás még a következő nagy terület. Ez egy 2021-es statisztikai ábra, tehát még a Covid jelentős volt, de hogyha Covidot nem számoljuk, akkor a következő az a légzőrendszernek, ott is a COPD-nek, krónikus obstruktív tüdőbetegségnek a halálozási okozója. Hogy miért, sokan szokták kérdezni, hogy miért most beszélünk róla, hiszen ez nagyon régen ismert volt. Én ezzel az ábrával szoktam egy kicsit válaszolni rá. Ez a PubMed-ből a Péter által, ha minden igaz, hivatkozott orvosi szakirodalmat összefoglaló adatbázisból egy lekérdezés, hogy a fizikai aktivitás és a különböző korállapotok között hány olyan cikket talál, amiben mind a kettő, a korállapot is, meg a fizikai aktivitásról is szó van. Látható, hogy az utóbbi időben kezdett el emelkedni, amit megjelöltem az 1998, amikor én végeztem az orvosi egyetemen, akkor még alig mindössze 375 cikk jelent meg egy év alatt a diabétesz és a fizikai aktivitásról, még ez az utóbbi években ennek a 10-szerese éves szinten. Tehát igazából most érkeztünk el oda, hogy nagy tanulmányokkal, bizonyítékokkal rendelkezünk, hogy a fizikai aktivitás milyen megelőző, illetve terápiás szereppel bír a különböző betegségek tekintetében. Megpróbálok. Megy, jó. A diabétesz is a doktornő által említve volt, én itt a későbbiekben utalva kiemeltem két adatot. Ez egy 47 tanulmányt fölölelő összefoglaló tanulmány, elemzés, ami azt mondja, hogy ha vezetett a fizikai aktivitás, akkor hemoglobin A1C az csökkenésnél 0,67%-os csökkenés lehet elérni, hogyha ez a fizikai aktivitással, hogyha a fizikai aktivitás heti szinten 150 percet eléri a WHO által javasolt szintet, illetve a diabetológiai társaságok által is javasolt mértéket, vagy annál több, akkor 0,89, ha kevesebb a 0,36, látható egy dózis-hatás összefüggés. Viszont a legvégén, hogyha mi orvosok csak tanácsot adunk, hogy menjen el mozogni, akkor pont 0%-ot sikerül hatékonyságban elérnünk. Hát nagyon úgy néz ki, és ez a COPD-nél és a többi betegségnél is most már látszik a szakirodalomban, hogyha ott van egy szakember, a páciens a kliens mellett, akkor a terápiás hatékonyság jelentősen növelt.
Koszorúér betegségeknél ez egy 6 hónapos utánkövetéses tanulmány, 85 vizsgálatban 23 000 pácienssel. Itt azt találta, hogyha a rehabilitációban a fizikai aktivitás szerepel, akkor a kardiovaszkuláris halálozás 26%-kal csökkent, a hospitalizáció 23%-kal, újabb szívinfarktus kialakulása pedig 18%-kal. Ezt én azért szoktam fölvetíteni, mert egy magyarországi jellemző adat, hogy az infarktus után egy évvel kb. 22-23%-át a pácienseknek elveszítjük. Tehát az egyéves halálozás az rettentően rossz nálunk, szemben a más ország, szerencsésebb országoknál 7-8%-os halálozáshoz képest. Nekem meggyőződésem, hogy ez körülbelül az, hogy mint amikor a gumit kiukad, elviszük a gumishoz, kijavítja, majd visszamegy ugyanarra a szöges útra, és csodálkozunk, hogy megint kiukad. Tehát, hogyha a páciens visszamegy pont ugyanarra az életmódba, akkor megint csak be fog következni ez a betegség, ami alapvetőleg az életmód áll a hátterében. Hát itt valahogy a fizikai aktivitást utána bele kéne rakni az ő életükbe. Hogy a fizikai aktivitás és eredményeként a fittségnek milyen eredménye van, milyen hatása van az egészségre. Nagyon sokat szoktunk mérni orvosok, vérnyomást mérünk, testmagasságot, testsúlyt, ilyen laboreredményt, olyan laboreredményt, egyéb paramétereket. Fittséget nem szoktunk mérni, noha a fittség az egy önálló kvázi rizikó tényező a halálozás tekintetében, bármilyen betegcsoportot is nézünk. Az alacsony fittség az a legvilágosabb oszlopok, kétszerese vagy több mint kétszerese a kockázata az alacsony fittségűeknél a halálozásnak ahhoz képest, mint akik megtartott fittséggel bírnak. Legyen ez diabéteses, dohányzó, tüdőbeteg, elhízott, koleszterin emelkedett. Tehát ezzel a fittséggel kellene nekünk valamit kezdeni, és azt látjuk, hogy ha kezdünk vele valamit, akkor 7-8 higany-milliméterrel lehet csökkenteni a szisztolés vérnyomást, előbb említett, bemutatott 0,89%-kal a hemoglobin A1C-t, felezni lehet a halálozási kockázatot számos betegségben, 26%-kal lehet csökkenteni a koszorúér betegeknél az egyéves halálozást, 27%-kal lehet csökkenteni a hepatocelluláris karcinoma kialakulási esélyét, de hogyha kialakul a daganat, ez több daganatot foglal egybe ez a szám, 39%-kal az összecseng előbb, amit a Gina mutatott 20-40%, tehát 39%-kal lehet növelni az 5 éves túlélését a már kialakult daganatoknál. És mindez létezik olyan tanulmány, hogy 4,2 életévet ad hozzá az egészségben eltöltött évekhez. Ezek az eredmények oda vezettek, hogy az elmúlt években nem csak a szakirodalomban, hanem a legkülönbözőbb szakmai irányelvekben is megjelent a rendszeres fizikai aktivitás, mint kötelezően alkalmazandó megelőző, illetve terápiás eszköztár. Ez számunkra, orvosokra, számára egy törvény gyakorlatilag, aminek a nem betartása az bíróság előtti felelést vonhat maga után. Hát nekünk kötelezően ajánlani kell számos páciensnek, gyakorlatilag mindenkinek a rendszeres fizikai aktivitást. Itt szerepel a ESC, Európai Kardiológiai Társaságnak a prevenciós irányelvébe, a magas vérnyomásra vonatkozó irányelvébe, a koronária szindróma, krónikus koronária szindrómára vonatkozó irányelvben, a szív- és érrendszeri betegek fizikai aktivitására vonatkozó irányelvben. De a magyar irányelvek is már tartalmazzák, így a hipertónia, COPD, diabetes mellitus, perifériás verőérbetegség, ez érdekes, mert ő szó szerint azt írja, hogy a rendszeres fizikai aktivitás az összemérhető, megegyező hatékonysággal bír az intervenciós beavatkozással, tehát a műtéti beavatkozásokkal, és igazából a kettőt együtt kellene mindig alkalmazni perifériás verőérbeteg, azaz perifériás érszűkületes betegeknél. Szerepel a praxis közösségek prevenciós tevékenységére vonatkozó hazai irányelvben. És
Ami szerepel, mindenhol ez a többször már elhangzott 150 perc közepes intenzitású kardiomozgás hetente, tehát legalább 150 perc emelhető mind az intenzitás, mind a mennyiség, izomerő, nyújtás, időseknél egyensúlyjavítás. Hogy ez idővonalban hogyan jelent meg, mondtam, amikor én végeztem 98-ban, még alig volt cikkek vele kapcsolatban. Legelőször az életmódorvoslás, a Lifestyle Medicine az 1989-ben hangzott el egy előadáson, konferencián Amerikába. 2004-ben alakult ott meg a szakmai társaságuk. Mi 2011-ben kezdtünk el a testnevelési főiskolával humánkineziológusokkal együtt dolgozni, hogy ez bevezetődjön Magyarországon. Magát az életmódorvoslani társaságot 2013-ban alapítottuk meg, 2019-ben volt az első konferenciánk szintén a testnevelési főiskolával, vagy egyetemmel. 2022-ben kiadtuk a tankönyvet, és 2024-ben pedig elindítottuk a mozgásreceptre programot. Hogy hogyan indítottuk a mozgásreceptre programot, ez nemzetközi irányelveket vettünk és tapasztalatokat alapul. Európai Unióban HEPA-hoz kapcsolódóan ez az EUPAP modell 2019-ben publikálásra került, ahol azt mondják, hogy ahhoz, hogy a rendszeres fizikai aktivitás az beépülhessen a mindennapokban, ahhoz orvosi egészségügyi ajánlástól kell indulnia, bizonyítékokon alapuló ajánlásokkal kell rendelkezni, támogató környezetbe kell megvalósulni és után követni kell, és mindezt, mint előttem szólóknál is többször elhangzott, személyre szabottan. Úgyhogy úgy kezdtünk neki, hogy a szakértői testületet állítottunk föl a bizonyítékokon alapuló dokumentumoknak a megalkotásához. A szakértői testületbe szerepet meghívtunk mozgásterápia oldaláról gyógytornászt, illetve sportszakembert, meghívtuk a házi orvosok képviselőjét, a sportorvosok képviselőjét, gyógyszerészek képviselőjét, és velük közösen kidolgoztunk egy szakmai ajánlást, ez a honlapunkon a mozgásreceptre.hu oldalon elérhető. Ez ajánlásokat tartalmaz, leírja nem csak a fizikai aktivitásnak az egészségre gyakorolt hatását, de ajánlásokat tartalmaz egészségeseknél, gyermekeknél, felnőtteknél, terheseknél, időseknél, és ajánlásokat tartalmaz különböző korképekre. Én most itt a diabéteszt mutatom be, tehát több oldalon pár szóval leírjuk azt, hogy a fizikai aktivitás és az adott korkép között milyen kapcsolat van, majd utána, hogy mind a krónikus, mind pedig az akut fizikai aktivitás hogyan hat a korképpel bíró pácienseknél, ezeknek a hatásoknak milyen szakirodalmi hátterei vannak, és ajánlásokat tartalmaz arra, hogy az adott pácienseknél milyen fizikai aktivitások javasoltak általánosságban, illetve egy picit javaslatként is, hogy az milyen mozgásforma. Mi a mozgásreceptre szakértői testületben azon az állásponton vagyunk, hogy az orvos feladata a terápia összeállítása, a diagnózis felállítása, a kockázat értékelése, terápiás mixnek az összeállítása, de ugyanúgy, ahogy a gyógyszernél sem mi mondjuk meg, hogy az adott hatóanyaghoz milyen vívőanyagokat és hogyan kéne azt formulázni, ugyanúgy a mozgásnál is, hogy konkrétan milyen mozgás kivitelezése történjen meg, az nem nálunk, hanem a mozgás szakemberi oldalon van ez a lehetőség, feladat. Illetve a végén a diagnózis specifikus tanácsok, amit doktornő is említett, például a diabétesz esetén a neuropátiás, illetve egyéb szövődmények vagy korképpel járó jellemzők és fizikai aktivitás összefüggésében. Készítünk ezekből kommunikációs anyagokat, ez mindenki számára szabadon elérhető, letölthető. Mi nekünk az egyik fő célunk, hogy ez kerüljön be a köztudatba, hogy az egészségért végzett rendszeres fizikai aktivitásnál a javasolt
dózis az a heti legalább 150 perc közepes intenzitású kardiomozgás, és ezt mindenki érje el, aki felnőtt. Gyermekeknél ez napi 60 percre módosul, ők még többet izegnek, mozognak. Kommunikációs anyagokban, plakátokkal, szórólappal, honlappal, illetve Facebook csoportokkal segítjük a igének a terjedését. Hogy hogyan történik, alkottunk egy kis receptet, aminek az a lényege, hogy a mi orvosok ezt írásban erősítsük meg, hogy az adott páciensnél, az adott ügyfélnél a rendszeres fizikai aktivitás az szükséges az egészségének a megőrzése, helyreállítása érdekében. Itt be tudjuk jelölni a páciensnél azt, hogy milyen kórkép, milyen állapot esetén gondoljuk, hogy őnála fontos a rendszeres fizikai aktivitás. Ezt a páciens egy alkalmazási felületen fölviheti, saját magát regisztrálhatja, és ennek a segítségével mi tudjuk követni, majd utána az orvosnak is visszamutatni, hogy az adott páciens merre és mennyit mozog. Tapasztalat az, hogy a páciensek több mint felénél, 53%-ánál az orvos a kardiovaszkuláris betegségek megelőzése, vagy így van, szív- és érrendszeri betegségek kockázatának csökkentését húzza be. A másik leggyakoribb az a stressz csökkentése. A 2-es típusú cukorbetegség érdekesen csak 12%. Én azt hittem, hogy ez azért sokkal magasabb lesz. Úgy látszik, doktornő, hogy még sokat kell erről beszélnünk. A szakember oldalon most van fejlesztés alatt az állapotrögzítés, tehát mozgásszakember oldalon, illetve hogy őnek is a követést vissza tudjuk mutatni, és gyakorlatilag ezzel egy csapattá szeretnénk formálni a mozgásszakembert és az orvost, egészségügyi szakembert. Ez Dombováron volt nagyon érdekes az önkormányzatnál, ott mutatkoztak be egymásnak a helyi mozgással foglalkozó emberek, volt köztük fitnessterem tulajdonos is, volt köztük edző is, illetve az orvosok, házi orvosok. Ott élnek, és még életben nem találkoztak, és nem ismerték egymást. Ez az önkormányzatoknak jó kis feladat. Amit csinálunk, még a képzéseket tartunk. Mutattam, utóbbi években nőtt meg az ismeretanyag, a fizikai aktivitás és a különböző betegségek, korformák kapcsolatáról. Tehát nagyon sok végzett orvos sem ismeri ezeket, nincsen tudatában ezeknek az ismereteknek. A nagy büszkeségünk, hogy az életmódorvostan és prevenció licencképzés az Európában legelőször Magyarországon került be az orvosi hivatalos képzési rendszerbe. Most tavasszal megjelent a közlönyben, úgyhogy ősszel elindítja 4 orvosi egyetem a licencképzést. A házi orvosoknak rendszeres szakmai továbbképzést tartunk tavasszal, illetve ősszel, illetve konferenciákon igyekszünk szimpóziumokkal az orvosok előtt megjelenni, és elmondani a rendszeres fizikai aktivitás, illetve az őket érintő adott kórképek közötti kapcsolatot. Mozgásszakemberek oldalán a Testnevelési Egyetemen van folyamatban egy egyetemi, nem tudom pontosan hogyan hívják, én így írtam, hogy szaktovábbképzés kidolgozása és elfogadása, illetve további egészségügyi szakemberek, gyógytornászok, védőnök, dietetikusok, gyógyszerészek képviselőivel is beszélünk arról, hogy számukra is szakmai továbbképzéseket indítsunk. Képzések mellett eljárásrendeket dolgozunk ki, orvosi állapotfelmérés és kockázatértékelés. Ez már 99%-os készültségben van, azért nem 100%, mert nyár végén lesz a szakértői testület következő találkozója, ahol el fogjuk fogadni a kidolgozott állapotfelmérési protokollt. Eddig jelen pillanatban itt azért szerintem sokszor találkozott mindenki, hogy az orvoshoz elküldi a pácienst, és hogyha nem sportolóról van szó, akkor igazából az orvosnak nincsen mankó a kezében, hogy mégis
mit nézzem, milyen választ adjon, mit írjon rá, erre dolgozunk ki az egyetemekkel, illetve a szakmai kollégium képviselőivel egy javaslatot, egy eljárásrendet. A másik oldalon a mozgásszakemberi állapot fölmérés, ott még csak azt mondom, hogy 90%-os készültségben van, mert az első köröst kaptam meg a szakértőktől a hétvégén, úgyhogy ezt még most fogjuk kitisztázni, és remélem, hogy nyár végén azt is el fogjuk tudni fogadni. Itt olyanokra gondolunk a mozgásszakemberi állapot fölmérésnél, ha egyszer a MET az egy jellemző, ugyanúgy, mint higany milliméter a vérnyomásnál, akkor a kardiofittségi terhelhetőséget azt mérje föl a mozgásszakember és rögzítse valamilyen módszerrel, illetve az izomerőt, elhangzott a szorítóerő például, illetve a hajlékonyságot. És utána ezt mi orvosok is látjuk, a páciensnek is vissza lehet mutatni, és a fejlődését is le lehet vele mérni. Akkor egy ajánlási beutalási rendet dolgozunk ki. Itt személyi feltételekkel, akkreditációval is fölmerült a mozgásszakember oldalon a felelősségbiztosítás kérdése. Itt nagyon fontos, és ez az, amin a legtöbbet takubakuzik az összes szakértő, hogy lényeges, hogy itt nem egészségügyi szolgáltatásról van szó, hanem a szabadidőben végzett egészségcélú rendszeres fizikai aktivitásról. Tehát ez, amiről itt a mozgásreceptnél szó van, ez nem az egészségügyi törvény hatálya alá tartozó fizikai aktivitás, az megmarad a gyógytornászoknál, az eddigieknél is. Itt tényleg az ajánlásokban benne lévő szabadidőben végzett egészségcélú rendszeres fizikai aktivitásról beszélünk. És ide írtam azt, amivel kezdtem, hogy a háziorvosokon túl járóbeteg szakellátó, illetve rehabilitációs osztályok felé is tapogatózunk, hogy onnan hogyan tudjuk átvenni és a programba megjeleníteni a távozó pácienseket. És az egésznek a nagyon fontos lényege az a támogató környezet az ábrán is, és a mindennapokban is. Mi a mozgásreceptennel a települési önkormányzatokkal szerződünk, hiszen nekünk nincsen arra kapacitásunk, hogy 6000 háziorvossal 10-20-30 ezer mozgás helyszínnel közvetlenül tartsuk a kapcsolatot. Mi az önkormányzatokkal tudjuk a kapcsolatot tartani, és ők a törvény adta feladataik között tartják a kapcsolatot az orvosokkal, az alapellátással, házi orvosokkal, illetve biztosítják a sport lehetőségeket, és tartják a kapcsolatot az adott településen működő mozgáshelyszínekkel. Itt a felsorolás végén lilával kiemeltem a fitness termeket, és itt utalok vissza arra a diabetológiai tanulmányra, ami azt mutatta, hogy a vezetett aktivitás az igazán hatékony fizikai aktivitás cukorbetegségben, és azt a sportegyesületek mellett a fitness termekbe látjuk, és itt is a fitness termek szervezettsége az, ami meglátásom szerint az alapja tud lenni ennek a szabadidőben végzett rendszeres, szakember által vezetett egészségcélú fizikai aktivitásnak. Emellett együttműködünk sportszervezetekkel, Kajakkenu Szövetség, Birkózó Szövetség, Evező Tájfutó Szövetség, FTC-vel, illetve hát az Aktív Magyarország, amit a Ildikó is mondott, ott az összes programmal, kerékpározás, vizitúrázás, örömtáncos és egyéb programokkal. Én nagyon szépen köszönöm a figyelmet, ennyit gondoltam, hogyha bárhol bővítést kértek, örömmel. Szerintem így is túlfutottam a megadott, azt hiszem 15 percem. Oké, nagyon szépen köszönöm. Nekem egy praktikus kérdésem van. Mit tegyenek azok a fitnessterem tulajdonosok, akik csatlakozni szeretnének ehhez a programhoz, az önkormányzatokat keressék meg? Alapvetően az önkormányzatokat igen,
Azt már látjuk, hogy az önkormányzatok mellett máshogy is kell menni, ezért is a szövetségekkel is kötöttünk együttműködést, mint a tájfutó, evező, a többi szövetséggel. Arra szerintem most ősszel már lesz kapacitásunk, hogy az önkormányzatok mellett, csak ott rögtön bejön, hogyha olyan településen vagyunk, ahol a ház, aki nincsen benne, akkor oké, hogy elérjük a fitness termet, de mit csinálunk a házi orvosokkal? Akkor még őket is el kell érni, tehát a legoptimálisabb az tényleg az, hogyha a település belép, hiszen akkor megvan az a csatorna, az, amint például most hát több tízezer plakátot gyártottunk le olyan üzenetekkel, hogy a mozgás csökkenti a vérnyomást, mozgás javítja az inzulinérzékenységet, stb. Például a fitness termekben mi nagyon szívesen ezt eljuttatjuk, hogy ahova tudjátok, rakjátok ki, csak egyelőre ott állnak bent, és nincsen csatornánk, akin keresztül el tudjuk juttatni, mert az, hogy nincs is fitness termekről listánk, ha lenne, akkor mindenkihez postázás többe kerül, mint maga a szórólap vagy a plakátnak a kinyomtatása. Hát, és a 12. kerület azt mondta, hogy az önkormányzatok, náluk volt legelőször a zöld recept, az önkormányzatok ebben tudnak segíteni, és tényleg akik beléptek ebben tudnak, és mi egyben leküldjük hozzájuk az összes anyagot, és ők szétosztják helyben. Oké. Köszönöm szépen. Ha bárkiben kérdések merültek föl, akkor a Hunaktív Szövetségnek a címére nyugodtan küldjék el, és megpróbáljuk a résztvevőket összekötni. Köszönöm szépen a figyelmet, sziasztok!